Szevasztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon nagy szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába. A mai nap is kis szék, forgószék, sámli, ami nektek kényelmes, csücs le, és nézzétek meg velem ezt a fantasztikus záhertortát, ami az én családomnak nagyon nagy kedvence. Sokan kértétek, már nem egyszer, egy évben négyszer, ötször biztos oda szoktam tenni, na most eljött az alkalom, megmutatom nektek ezt is alapanyag szinten, és látjátok, szoktam sokszor mondani, hogy kopasz a deszka. Hát most nagyjából ugyanúgy állunk, pár alapanyag felhasználásával egy ilyen gyönyörű és nagyon finom tortát fogunk kapni. Kapcsos tortaforma, amit láthattok elsőként, benne egy kis minimalista vaj, ki fogom kenni, van egy pici darádió, meg fogom hinteni, át fogom egy kicsit rázni vele, akinek ez nincsen, az nyugodtan vajazza, morzsázza, vagy éppen vajazza, lisztezze, utolsó esetben egy sütőpapírral bélelje ki, mindegyik megoldás jó. Láthattok egy gyors forralót, benne egy nagyon pici víz, szándékosan mutatom meg, sokszor ez is kérdés, megfőtt a csoki, nem szabad megfőzni a csokit, eleve a habüsnek az aljához nem is szabad, hogy hozzáérjen a víz, és lehetőleg egy olyan 50 fok felé ne is menjetek. Felforr benne a víz, el lehet zárni, annyi gőz keletkezik, hogy a csokoládét maximálisan megolvassza, tehát ne főzzétek meg, nem tesz jót neki. Ismételten láthatok egy kis csokoládét, ez a torta tetejére, oldalára fog kerülni, meg fogjuk csorgatni, meg fogjuk kenni. Vajat láthattok, hát ugye a lelke ennek a süteménynek, a csokoládés tésztán kívül a lekvár. Föl fogom egy picit forrósítani, enyhén megforralom a lekvárt, így fogom bekenni, egy picit megöntöm, elkenem rajta. Ugye nagyon fontos a záher tortánál, hogy a lekvár épüljön be a tésztába. Lisztet láthattok, porcukrot, sót, kristálycukrot, vaníliás cukrot, tojást, és lényegében ennyi, ami szükséges ez a finomsághoz. Aki növelni szeretné a mennyiségeket, vagy éppen más formába készíti, az ezeknek az arányába tud gondolkodni. Igazság szerint ez nem egy ilyen magas torta lesz most, tehát ha láttatok záhertortát általában, ezek ilyen kisebb torták, tehát nem olyan magas torták, de nyilván aki úgy gondolja, magasabb kapcsos formába, vagy magasabb más formába, több alapanyaggal el tudja készíteni. Azonnal kezdünk! Mielőtt bekevernénk a tésztát, és nagyon fontos ez is, ugye lesz egy vajas, porcukros, tojásos alapunk, és első kép, nézzétek meg, én már a csokoládét fel is olvasztottam, épp egy nagyon-nagyon pici gőz van alatta, el is zártam, 2 perc alatt megtörtént az egész művelet. Na most ezt azért mondom el nektek, hogy ez a csokoládé melegen nem kerülhet hozzá, hiszen nem rántottát szeretnénk enni. Tehát ez egy nagyon picit most hűlni fog, már nem is teszem vissza a tűzhelyre, odébb húzom, és a kellő időben, most ha éppen egy nagyon picit langyos, akkor már hozzá lehet tenni. Na, itt a háttérbe helyezem, és mutatom nektek alap, a nagy birodalmi lépegetőbe benne van a tojásnak a fehérje, itt ebbe a kis tálba benne van a sárgája, és a keverőtálba belehelyeztem a puha vajat, porcukrot, legelsőképpen ezt fogom kihabosítani. Amikor meg vagyok a kihabosítással, hozzákerül a sárgája, akkor indítom el a fehérjét, a birodalmi lépegetőt, tehát itt szépen lépcsőfokaiba haladunk, és pont egyszerre lesz kész a krém, egyszerre lesz kész a kemény hab, és természetesen a csoki is kihűl. Na, jöjjön, aminek jönnie kell, egy nagyon picit el szoktam dolgozni, hiszen a szomszéd autója is porcukros lenne, egy nagyon picit el kell nyomogatni, és igazán lassú fordulaton el kell kezdeni keverni ezt a kis vajat. Ebben a pillanatban le is kapcsolom a gépet, nézzétek meg, nagyon szépen kikevertem a vajat a porcukorra, ebbe a pillanatban hozzá fogom lódítani azt a nagyon pici vaníliás cukrot, ismételten bekapcsolom a gépet, és lényegében a tojásoknak a sárgáját egyenként hozzá fogom keverni, vagy éppen ha 2 belepottyan, senki ne foglalkozzon vele. Szépen haladunk tovább, ha benne már a sárgája is teljesen kikevertem, na akkor indulhat a fehérje, és hozom a csokoládét is. Jön bele az utolsó tojás, belekuppintom, nézzétek meg, és mint mutatom, egy nagyon kemény, nézzétek meg, egy nagyon kemény krémet kaptunk,
ti is ezt fogjátok kapni. Természetesen az utolsó tojással tovább fogom keverni. Lényegében az azt jelenti, hogy tojásonként körülbelül egy olyan jó fél percig kevertem, és ilyen jó sűrű masszát fogtok kapni. Ebben a pillanatban elindítjuk a birodalmi lépegetőt, eljött az idő. A csokoládé is annyira meghűlt, hogy mindjárt hozzá fogom adni. Elkezdjük verni a habot, és körülbelül félúton hozzá fogom adni ezt a nagyon pici kristálycukrot, és azt a nagyon pici sót, amit beletettem, tényleg csak egy ilyen dundi, szokiféle csipet. Na, hadd induljon a gép, ezt még kikeverjük, a fehérje készül, és mutatjuk a továbbiakat. Most vagyunk körülbelül félúton, ez a nagyon pici kis cukor, só beleugrik, tovább keverem, és hogy halljátok a hangomat, még most elmondom, mit fogok csinálni, egyszerűen ezt a csokoládét hozzá fogom tenni a sárgás keverékhez, és géppel tovább fogom dolgozni. Ezt egy spatula segítségével fogom megtenni. Ebben a pillanatban csönd lett. Na, elég volt a hangzavarból, látjátok, kész a csokis keverékünk, és természetesen elkészült a jóféle kis tojáshab is, amit nem vertem teljesen kőkeményre, nincs is rá szükség. Amikor benn lesz a tészta a sütőbe, egy nagyon-nagyon picit még tudjon emelkedni. Na, kiveszem a szerszámokat, egy nagyon picit oda csapkodom, és természetesen itt majd a végén, ha maradt rajta egy kicsivel több, le fogom operálni. Tökéletes, léphetünk tovább, jöhet a tojáshab. Azt úgy fogom pontosan megtenni, hogy egy nagyon-nagyon pici rész, mondjuk egy ilyen 2-3 kanálnyit hozzáteszek, elkeverem, és utána nyilván jöhet hozzá a többi. Ezt szép óvatosan tegyük meg, ne törjük össze a habot. Eldolgoztuk ezt a nagyon pici habot, nézzétek meg, gyönyörű szépen fellazult a csokoládé, és mint említettem, ebbe a helyzetbe jöhet a maradék fehérje, pontosabban a hab. Ezt össze fogom keverni ismét óvatosan, és már csak a liszt van hátra. Ezt pár mozdulattal meg fogom tenni, de azért arra figyeljünk, hogy normálisan ez össze legyen dolgozva. Tökéletes és szép óvattyával ne törjük össze. Elkezdtem hozzáadagolni a lisztet, és körülbelül egy ilyen kétféle formába, 2 eresztésbe teszem meg, és ismételten gyönyörű szépen elkeverem. Ugye ebbe a lazított masszába már nem lesz csomós a liszt, tehát ettől nem kell félni. Gyújtom be a sütőt, azonnal még egy kicsit idehozom a formát, kikenem, megmorzsázom, pontosabban megdiózom, és boríthatjuk bele a masszát. Nézzétek meg, nincsen sehol csomó, ez nagyon fontos. Ugye ez a hab, ez gondoskodik róla, hogy teljesen a liszt elvegyüljön benne. Jöhet a második forduló, az utolsó, és érdemes átszitálni mindenképpen. Tökéletes, és már csak akkor jövünk vissza, amikor borítom a formába. És jöhet a lényeg. Tulajdonképpen ennek a süteménynek az oroszlán részével meg is vagyunk. Készen van a tészta, ki van vajazva, dióval meg van szórva, a felesleg ki van borítva, és vissza az acskóba, nincs pazarlás. Egyszerűen megfogom, és a kamerát nehogy fölrúgjam, elkezdem szépen belecsorgatni. Hoztam ide egy habkártyát, és szépen el fogom simítani az egészet. Elrendeztem a tésztát. Az a lényeg, hogy nagyjából egyenletesen húzzuk el, ne legyen púp benne, és mindenhova nagyjából arányaiban jusson. Tökéletes, 165 fok, és mint említettem, sütőfüggő. Én 165-ön sütöm, kb. 40-45 perc, gyönyörű szépen meg fog sülni. Tudjátok majd ellenőrizni egy hullkapálcikával, akár egy hústűvel. Amikor kihúzzátok, és már nem nyers, nem tapadós a belseje, készen is vagytok. Természetesen mutatom nektek, hogyha elkészült. Megsült a tészta, kivesszük és megnézzük, hogy milyen az állaga. Én szerintem tökéletes. Egyetlen egy szurkapiszka itt a felső részébe. Kezit csókolom, nézzétek meg, teljesen átsült. Hagyjuk kihűlni,
és jövünk felvágni. Meghűlt a tészta, hagytuk körülbelül egy jó óra hosszát hűlni, ezt mindenképpen meg kell tenni, és direkt levettem a sütőformáról, nézzétek meg, nagyon szép lukacsos lett a tészta. Most egyszerűen ketté fogom vágni, hogyha nagyon-nagyon erőlködnék, háromfele is el tudnám vágni, nem, bőven elég kétfele, és utána lényegében jöhet a lekvározás. Hát az elvágását azért úgy tegyük meg, hogy nagyjából próbáljunk itt úgy menni a késsel, hogy ez egyenlő részbe történjen meg. Egyébként sokan tesznek bele még akár sütőport is, én nem szeretem, nem szoktam beletenni, én szerintem így jó a Zahel torta, ahogy van, de ezt már mindenki eldöntheti, és mint említettem azt is nektek, hogyha gondoljátok, magasabb formába is ezt ki lehet sütni, akkor nyilván magasabbat fogtok kapni. Na, ezt leemelem róla, nézzétek meg, csodálatos, ez jöhet vissza ide, egy pici rendcsinálás, és hozom a lekvárt, amit láthatjátok, fölmelegítettem, ezt alaposan most meg fogom kenni, ráhelyezem, és miután megkentem, fogok várni kb. 10 percet, akkor egy picit magába szívja, és ismételten át fogom kenni, jöhet rá a másik lap, és lényegében így be fogom tenni egy másfél-két órára a hűtőbe, természetesen amikor teljesen kiült a lekvár is, és utána haladunk ismételten tovább. Hát valami fantasztikus ez a lekvár benne, de ismeritek, és tényleg itt azért fontos, hogy ez jól be tudja szívni. Meg vagyunk a tortánknak a tetejével is, és pontosabban mutatom nektek, gyönyörű szépen körbekentem vastag lekvárral az oldalát is, ugye a hűtőbe fog pihenni másfél-két órát, ez gyönyörű szépen magába fogja szívni, és ugye nem utolsó sorban, majd meglátjátok, a csokoládé is sokkal jobban fog tapadni az egész tortához. Nem utolsó sorban annyi változás van, kedves feleségem megkért, hogy most ne a hagyományos csokit tegyem rá, neki nagyon nagy kedvence, ez a vízgőz fölött olvasztott csoki, de tejszínnel. Ennyi a változás, ezt fogjuk megcsinálni. Akinek van kedve a hagyományos csorgatott csokoládét, tegye rá, tehát egyszerűen olvassza fel a csokoládét. Most mi ebbe a csokoládéba teszünk egy kevés habtejszínt, 35%-osat, azzal fogom vízgőz fölött összefőzni, és egy gitterre rátéve úgy fogom megcsorgatni. Találkozunk egy 2 óra múlva maximum. Mutatjuk nektek a tejszínes öntetet, tejszínes csokoládé öntetet. Egyébként nem fogjátok észrevenni, hogy tejszín van benne, olyan gyönyörű szép sötét marad a csokoládé, de egy picit másfajta, érdemes ezt is kipróbálni. Aki nem, az a hagyományos formáját. Láttátok a zserbónál, az islernél, sok-sok édességnél megmutattam. Ez feleségemnek nagy kedvence, a tejszínes, egyébként sokkal jobb íze is van a tejszín miatt, nyilvánvaló. Nem fogok más tenni, mint a Nemzeti Kincsből, mutatom nektek, ez a feleségem kedvenc kisüvegje. Egyszerűen, és már látjátok ismételten, megvan a vízgőz, beleöntöm a habüstbe, és körülbelül egy olyan jó 10 percig át fogom gőzölni, és utána fog hozzá kerülni a csokoládé. Felmelegedett a tejszín, egy másodperc a manipulátort kiteszem belőle, és hozom a csokoládét bele, és lényegében így kevergetve, míg teljes mértékben a csokoládé fel nem olvad, addig kavargatom, kevergetem, hozom a sütit a hűtőből, és lényegében önthetjük is nyakon. Lejöttünk a gőzről, ez azt jelenti, kb. Egy 3 perc telt el, 3-4 perc. Ugye nagyon fontos, hogy melegen ne öntsük rá, egy nagyon picit így kevergetve nézzétek meg, nem ködbe, nem kell félni tőle, épp amikor bedugjátok a kis sujatokat, megkóstoljátok, tökéletes, éppen, hogy langyos se, tehát inkább már a hideg fele megy, természetesen ezt kavargatni kell ahhoz. Jöhet a nyakonöntés, egyszer rá fogom önteni, szépen le fog csorogni, majd egy nagyon-nagyon picit segítünk is neki, és lényegében így fog bemenni a hűtőbe. Egy nagyon kellemes kis csokikrémet hoztunk össze. Na most azt se veszik el, ami lecsorog, nyilvánvaló, hiszen holnap után is lehet sütök, arra el fogom használni. Tudjátok, ami lecsorog, hűtőbe be, utána szépen föl lehet kanalazni, és újra el lehet használni. Na, hadd szóljon, nézzétek meg,
csodálatos, mosolyog az áru, szépen elkezdtem elteríteni, hogy mindenhova jusson, és gyönyörűen mindenhova le fog csorogni. Ennyi az összes technológia, semmi extrázis nincsen ebbe se. Lényegében az a fontos, hogy mindenhova jusson, úgy osszátok el, hogy azért nagyjából tényleg takarjon mindenhol be. Ha véletlenül nem, akkor sincsen semmi gond az égvilágon. Nézzétek meg, gyönyörű az áru. És ha kóstoltátok, én azt mondom, érdemes elkészíteni otthon. Nagyon-nagyon egyszerű és egy pompás édesség. Elkészültünk a Záher tortával, amit most nagy szeretettel meg is mutatunk nektek. Kikaptuk a hűtőből, pár órát pihentettük, szüksége van rá, igényli. Kivágtam egy szép szeletet, mint látjátok, 3 darab kis csoki cseppet rátettem, díszítés gyanán. Na de ezt a tortát igazság szerint nem is kell nagyon agyon díszíteni, önmagát díszíti. A méretezésről csak annyit, én azt gondolom, és sok cukrászdában láthattátok, nem csinálnak emeletes tortákat a Záherból, tehát én nem is szoktam ezt nagyon spulnizni, ekkora méretre szoktam legyártani. Akinek van kedve, esetleg magasabbat szeretne készíteni, az ugyanezt a tészta mennyiséget beleteszi egy nagyobb formába, kisüti, és ott akár 3 lapra el lehet vágni, és lekvárral meg lehet tölteni. Tényleg egyéni ízlés dolga az egész. Csoki máz, csoki öntet, ganázs, egy szó, egy mondat róla, én leírom nektek a pontos elkészítését, és ott lehet a tejszínnel, a csokoládéval variálni. Ugye az sem mindegy hány százalékos csokoládé, egyszerűen a tejszínbe beleteszitek, a meleg tejszínbe, pár kavarás elolvad, már lehet is önteni, vagy esetleg kenni, ezt már rátok bízom, hogy milyen formába keveritek be. Fogadjátok nagyon nagy szeretettel, fogyasszátok el ezt is nagyon jó egészséggel. Én úgy gondolom, egy kis Záher torta, jön a húsvét, tökéletes asztalra való, egy kis friss tejszínhabbal, házi lekvárral még leborítva, aki igényli, egy pompás sütemény. Hamarosan ismét találkozunk, akár egy jó süteménnyel, egy főétellel, majd megleplek benneteket. Szavaztok, jó egészséget!